Üdvözlöm az éttermünkben. Üdvözlöm én is, uram. Mellá foglalhatok helyet. Sikerülni. Köszönöm. Ne ilyen hozzám, ne ilyen hozzám, ne mocskoljon be. Foglaljon helyet, kérem. Igen. Esetleg valami italt hozhatok? Mivel rendelkeznek, mi a legjobb, a legdrágább? Színtiszta H2-óval rendelkezünk bármikor, bármennyi. Színtiszta? Színtiszta. Na majd én azt megvizsgálom. Mennyire színtiszta? Kristálytiszta. Kristálytiszta, pompás, jó lesz. Akkor valami ételt is kérnék, hogyha lehet. Milyen ételt szeretnék kérni? A legjobbat, a legdrágábbat, csak ha vagyunk. Pincélek. Esetleg egy hallal szolgálható? Egy hallal? Hallal? Egy hallal. Köszönöm szépen ezt a havat, de ezt elteszem később. Nem ilyesmit szeretnék. Tudja mit? Van egy jó ötletem, legyen a szokásos. De igyekezzen, nem élek a egész nap. Fontos emberek, pénzes emberek, gazdag emberek, mindennek Találkozom. Már itt is van. Pompás. Igazán nem kellett volna, bár nem véletlenül tudom ki az ételem zsebét egy lakáspénzem. Jó étvágyat kívánok az ételhez. Köszönöm szépen, köszönöm. Nagyon nehezen adja magát ez az ételem. Az étellel. Uram, mi a probléma az ételen? Nézze meg ezt az ételt. De hát uram, én vagyok az ételben. Hozzak egy másikat ebből, uram? Másikat? Maga szóvalkozik? Azt már nem. Így jó, édesem. Ennél finomabb ételt még életemben nem ettem. Pompás. Álljon már is étterem. Hívjon az én telefonon. 06 123 dús gazdag ételem 456.